Gyertek el velünk az egyik fotózásunkra. A reggelek kicsit nehezen indulnak mindig, de itt már a mértélkezelésbe is vett minket. Egy visszafogottabb, naturális sminket kaptunk. Szerintem nagyon szép lett, itt már láthatjátok rajtam. Aztán bele is vágtunk a fotózásba. A Roses kollekciót fotóztunk be ezen a napon. Ez lett a 2023-as tavaszi-nyári szezonnak az egyik legfelkapottabb kollekciója. A sztártermékek az overallok, ez az egyik fajta, a nagy hátkivágással, és van egy újatlan verzió is, amit itt láthattok. Azon kívül, hogy nagyon kényelmesek ezek a ruhák, szerintem nagyon sok önbizalmat is adnak. Én személy szerint imádom ezeket a napokat, amikor fotózunk, úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is.